Jó reggelt! Mesélj már, milyen volt az új sátor? Ember, most jövök ki a sátorból. Hadd igyam meg a kávémat, addig rakjuk be az összeszerelőset, és akkor utána elmondom.
Basszus. Hát mikor kezd el esni, ha nem most? És miért nem főzöl egy rendes kávét? Jaj, nagyon egyszerű. Ez a 3,5 decis termosz még mindig tartja a meleget, úgyhogy tegnap indultam, és hát kisebb, mint a 6 személyes kávéfőzőm. Erre kíváncsi leszek így, basszus. Mivel odakinn elkezdett egy kicsit csöpörögni, azért gondoltam, megóvom a technikát, és behúzódtam ide a sátorba, de hát akkor itt a benti privát teremben mesélem el, hogy milyen is volt valójában a Night Cat Cot Tent, vagy magyarul az éjszakai macska lábas sátorban aludni, és akkor meg is mutatom, hogy milyen belülről. Maga a sátorról azt kell tudni, hogy 2 csomagban érkezik, van egyrészt a kempingágy, meg van a sátor. Mind a 2 külön-külön is használható, de együtt adják a legjobb eredményt. Ez nagyjából olyan, mint az arclemosó, meg a bőrápoló tonik használata. A sátor 2 kg, a kempingágy pedig olyan 3,7-8, úgyhogy együttesen is 6 kg alatt vannak, mivel 2 csomagban van, ezért könnyebb őket itt szétdobálni a motoron, úgyhogy mivel nem a hátamon cipelem, ez nekem bőven belefér, ezért a kis plusz kényelemért. A sátor alapterülete 220x70, ami megegyezik a kempingágynak az alapterületével. Nem meglepő módon. És 180 cm magas, mármint ülve nem vagyok 180 cm, emberként is kényelmesen fel tudok benne ülni. Ezek a belső dimenziók arra elegendőek, hogy a lábamnál elférjen a bukósisak, a nadrágom, a kütyümütyű töltős technika, ilyenek, és én teljes hosszában kényelmesen benne legyek. A hengerzsákomat itt már nem tudtam, meg nem is akartam berakni, ugyanis 40 centi magasat emel ez a kempingágy, és kényelmesen elfér alattam. Most én elkövettem azt a huncutságot is, hogy miután becsuktam a kereszt rögzítő pánttal, hozzákapcsoltam az alja rúdhoz, tehát hogyha valaki az éjszaka folyamán ezt így ki tudja úgy szedni alólam, hogy én ezt nem veszem észre, akkor gratulálok, vigye nyugodtan. Most éppen 15 fok van, és hiába nagyon jó a hálózsákom. Maga a kempingágynak a kényelme az pazar, tehát szépen fölveszi a testnek a formáját, ahogy mozogsz, forogsz, ilyesmi, tehát hogy nem tud nyomni, mint amikor a földön fekszel, viszont valamilyen derékaj mindenképpen kell hozzá. Ha más nem, akkor egy olyan campingpléd félbehajtva, amit láthattatok a korábbi videóban, és most nem hoztam el, vagy pedig egy spárna. Majd megmutatom, ha ki tudok menni. Magának ennek a kempingágyas megoldásnak az is hatalmas előnye, hogy direkt egy ilyen lankás oldalra vertem föl, ahol egyébként egy sima sátorból valószínűleg az éjszaka folyamán így folyamatos küzdés mellett kigurultam volna, de ezzel, hogy egy picikét a lábakat le tudom ásni, ezzel tudok egyenlíteni a szintkülönbségen, és mivel a kempingágynak is van egy fajta belógása, tehát hiába áll mondjuk így, maga a súly az akkor is lefele megy, tehát hogy végig egy pihentető, kényelmes, viszintes érzetet tud neked biztosítani. Elméletileg azt írják, hogy 145 kilóig bírja el a kempingágy az embert, én most éppen ilyen 80 kiló környéke vagyok, szerintem 110-120 kilóig ez röhögve el kell, hogy bírja, majd megkérem valamelyik nagyobb testű cimborámat, hogy feküdjön már be, és akkor nézzük meg, hogy mit mutat a történet. A sátor belső része teljesen hálós, hát gyakorlatilag ez csak egy szúnyogháló megerősítve, úgyhogy maga a levegőzés az tényleg eszméletlen pazar. Onnan lentről meg
jön is be a levegő rendesen, úgyhogy gyakorlatilag mintha szabadban aludnál zárt sátor mellett is. A külső ponyvának az átázás elleni tesztje az éppen most zajlik, de az mindenképpen kijelenthető, hogy mivel nagyon jó a sátornak a belső szellőzése, ezért a máshol tapasztalható ilyen belső kondenzvíz lerakódás, ami a lélegzetvételtől van, az itt abszolút nem tapasztalható. Kedves 40 feletti motoros barátaim, akik szintén kacérkodtok a kempingezésnek a gondolatával, de már annyira fáj nektek is a derekatok meg a térdettek, hogy nem akartok reggelente 4 kézláb meg törpejárásban közlekedni. Figyelj, írjatok rám, keressetek meg, tudjátok az elérhetőségemet, vagy ha nem tudjátok, akkor majd ügyesek lesztek és kiderítitek. Gyertek el, most szervezünk valami happeninget, fölverem valahol, aztán nyugodtan bele lehet feküdni, ülni, és arra fogsz rájönni, hogy a legnagyobb jóság az tényleg az, hogy reggel fölkelsz, és akkor úgy szállsz ki belőle, mint otthon az ágyból. Így leteszed a kis lábaidat, kidugod a fejedet a sátorból, és felállsz, és nem azzal kezdődik az egész, hogy megpróbálod magadat ilyen kis csigabigává összehajtogatni, hogy egyáltalán kiférjél az ajtón, úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem ebben a szezonban, főleg a nyári időszakban biztos, hogy ezt fogom magammal vinni. No, és mivel ahogy jött, úgy el is állt ez az apró kis szemerkélés, most arra várok, hogy egy picit lejöjjön róla az a pár csepp nedvesség. Egyébként nagyon jól taszítja alapból a vizet a felületkezelés, ez rettenetesen tetszik. Viszont akkor itt a lehetőség, hogy megmutassam nektek azt a kis párnát, ami nélkül most már sehova nem fogok menni. Szerintem a kocsiban is fogom tárolni. Ahogy a sátoré, ennek is Nightcat a márkája, ugyanaz a gyártó, egyszerre rendeltem, és bár ez így nagyon sok helyet foglal ebben az állapotában, azt mondják a tapasztalt túrázók, hogy igyekezzünk multifunkciós dolgokat magunkkal vinni, ami nem csak a svájci bicskát jelenti. Nos, kérlek, ez a kispárnák svájci bicskája, ugyanis ez nem csak egy kispárna, hanem a pluha püspörítés alatt, hogyha egy végig cipzározzuk, akkor kinyitva, így ebben a formában kapunk egy nyári hálózsákot, ami azt jelenti, hogy ha már ilyen 20 fok környékén van az éjszakai hőmérséklet, akkor biztos, hogy az a hálózsák, amiben 2 fokban még elvéletileg jól kellene éreznem magamat, az nem lesz megfelelő. Viszont ez nagyon jó volt, hogy itt volt most, amikor a derékhajat nem hoztam, mert így ebben a formában egyszerűen beraktam magam alá, és onnantól kezdve tényleg semmilyen panaszom nem lehetett arra, hogy melyik irányból milyen hőmérsékleti viszonyok vannak. Viszont ha már hálózsák, akkor van neki egy cipzárja, amit hogyha végighúzunk, akkor kapunk egy takarót, amit egyébként bármilyen takaró módon föl tudunk használni, ha csak simán egy kicsit dideregni akarunk reggelente. Ne ezt csináld! Hanem akkor egyszerűen fogd meg, húzd ki a kapucniát, bújjál bele, kapcsold össze hátul, kapcsold össze elől, kapcsold össze itt az ujjaknál is, hogyha arra van szükséged. És kapsz egy jó meleg poncsót, amivel hiába hideg a reggel, nagyon kellemesen fogod magadat érezni. Subscribe, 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 subscribe.